mindenkinek, Horváth itt idegenvezető. Jelentkezem és nagy örömömre szolgál, hogy megnyugtathatok mindenkit, hogy minden nagyon jó, minden nagyon szép. Most felértünk ide 1600 méter magasra, és majdnem fel is mentünk a Rifugio Sapienzához, de itt vannak az önkéntes rendőrök, afféle, mint nálunk voltak a munkásőrök régen, ezek olyanok, és hát nem engednek tovább. Most mindjárt megmutatom, hogy hol vagyunk. Itt vagyunk fönt, 1600 méter magasan, és a Montagnola látszik nagyon szépen. Nagyon jól látszik. Montagnola, az előbb még a Délkeleti kráter is látszódott, nagyon jól. Hát most egy kicsit felüljárás van, de gőzögnek a kráterek, meg látszik a lávafolyamnak is a nyoma, szóval nagyon klassz. Egyébként itt van Zanót, meg van mindenféle földi jó, amit akarunk, bár a Nova Quercia nevű étterem a zárva van. Ott látjuk most a Catania öblöt, vannak lengyel turisták. Ilyenkor január-februárban nagyon sok magyar és lengyel turista van, szinte csak mi vagyunk itt. A polák Vengedva Bratánki, csak mi vagyunk itt. Mert németek, meg franciák, meg amerikaiak nem nagyon jönnek. Itt van a Nova Quercia nevű étterem, de most ők zárva vannak, pedig ha tudták volna, hogy mi jövünk, ki is nyithattak volna. Legalább elmentünk volna a toaletre, de nem baj. Végül is a mai napot meg tudjuk menteni azzal, hogy körbe megyünk az Etnán, az etnai falvakban, mert az idő jó, süt a nap, megy le a felhő, Catania felé ereszkednek le a felhők. Az előbb még szikrázó napsütés volt, és mindjárt lesz is még. Esőnek nem lóg a lába, szél se fúj nagyon, tehát tulajdonképpen egész jó időnk van. Csak nem engednek föl, mert a felső szakaszon miatt megérkeznénk 2000 méterre, most beszéltettem az ottaniakkal, fölhívtam őket, akik ott vannak, barátaim, a La Cantoniere étterem tulajdonosai, hogy ők a hókotróval mentek föl. Nekik is len kellett hagyni az autójukat, mert a felső szakaszon 3-4 méteres hó van, és azt most kotorják el. Tehát ők is csak a hókotróval tudtak elmenni a tulajdonukban levő étteremhez, és ott malmoznak ma, mert vendég ma nem lesz. Mert már kijött ide a polgári védelem, meg ezek, és nem engednek föl. Habár nem tudtak nekem bemutatni egy prefektus által aláírt rendeletet, hogy nem szabad feljönni, mert ez egy megyei út, egy provinciális út, tehát nem is az illető önkormányzatnak a polgármester, jelen esetben a Nikolózi polgármester rendelkezik itt az úttal, hanem a megyei rendőrprefektus, és egyre nem tudtak nekem egy írásbeli rendeletet vagy parancsot produkálni, hogy na, mától le van zárva az út, de de facto ide jöttek, most akkor nem fogunk velük veszekedni, meg anyázni, hogy mégiscsak áttörjük a nem létező kordont, és fölmegyünk, mert akkor meg baj lesz belőle, úgyhogy ezt nem kockáztatjuk meg. Okos enged, pedig lehetett volna menni éppenséggel addig, ameddig eljutottak a hókotrók. De azt nem engedték meg. Könyörögtünk nekik, téli gumink van, hóláncunk is van, végül is mehettünk volna, de csúnya bácsik voltak és nem engedtek, nem baj, legyen meg az örömük. Mi nem adjuk fel, mi akkor is megláthatjuk az Etnát, most éppen látni nagyon szépen, például a Monte Rossi krátereket, innen föntről, és mögötte Catania öblöt. Monte Rossi kráterek azok 900 méter magasan vannak, idáig jutott fel el Johann Wolfgang von Goethe annak idején, aki ugye meg akarta mászni az Etnát, csak nem sikerült neki, mert viharba került. Szóval ezek a kráterek egyszerre születtek 1669-ben, és innen jöttek ki azok a lávafolyamok, amelyek elpusztították Cataniát. Szóval nem a csúcsra jöttek azok, hanem innen, ezekből. Azóta ezt a mindenféle ökör kollégáim Sofia Loren melltartójának hívják, hát jó, legyen meg az örömük. Szóval két ikerkup, én ezt pupu tevének szoktam nevezni, az legalább kiskorok esetében is alkalmazható. Szóval itt vagyunk a Nova Quercia étteremnél, 1600 méter magasságban, idáig jutottunk most az Etnán, tovább nem, de majd körbejárjuk. Tulajdonképpen a helyzet javulóban van, lehet, hogy holnap már föl lehet jönni, addigra csak összeszedik magukat a hókotró munkatársak. Addig is mindenkinek kívánok
kellemes napot, és ne adjuk fel a reményt, hogy egyszer meglátogatjuk az Etnát. A viszontlátásra itt Szicílián.